Kisázott velünk. Szia! Nincs semmi baj. Fürödjél szépen. Apa megfüröz téged. Úgy, a kis szakálladat is, ahol esel. Mindenhol. Vagyok a fürdetéssel. Fehérebb lesz, nem hallod? A nyaka is mindenre fehér. Gyere lesz. szépen. Nem? Nézd meg, fehér lesz. Na látod, már készen is vagyok. Készen is vagyok már. Most már játszok is.